Virágcsokor a horgon Ökörnyál úszott el az ablak előtt, de a nagy horgász nem figyelt rá, a gondolataira figyelt, a nagy ötletre, amely az éjszaka megszületett a fejében. Mert a horgászok sose hagyják, hogy bármi is eltérítse a figyelmüket a halakról. Nem bámészkodnak ki az ablakon, nem törődnek olyan csipcsup dologgal, mint az ökörnyál. Az ökörnyel magányosan lebegett a hajnali levegőben, némán hirdette, hogy itt az ősz. De a nagy horgászt nem érdekelte a néma üzenet, hangosan huhózott és előkotort az ágy alól egy görög Még tegnap vette a piacon, elrejtette az ágy alá, mert tervei voltak vele, s fent az ágyon alvás közben kidolgozta a nagy ötletet. A fő vágyakozva nézte, nyalogatta a száját. Dinnyét eszünk, főnök. Nagyon egészséges, és nagyon szeretem. Nem esszük meg. Más terveim vannak vele. Ho -ho -ho -ho! A dinnyét berakta egy zsákba, a zsákot a vállára vette, s elindultak a folyóra. A kis folyóban a halak készülődtek, becsomagoltak és összepakoltak éppen. Ők pontosan tudták, hogy itt az ősz, itt az idő, hogy elköltözzenek egy iszaposabb helyre, ahol elbújhatnak a tél elől. Az egyik hal fonott kosárba csigákat rakott, a másik sással kötözött át egy nagy batyut, mindenki sürgött, forgott, készülődött. Az öreg hal merengve nézte a levegőben lebegő környálat, majd türelmetlenül figyelgetett a part felé. A nagy horgászt leste, fejét ingatva dünnyögött. Hú, késik a nagy horgász. Nem akarok búcsú nélkül elmenni. Addig is két halat elküldött virágért. Menjetek, szedjetek virágot! És kössétek szépen csokorba? A két hal elment virágért, liliomért, tavirózsáért. Bár nem értették, hogy minek kell a virág, de nem vitatkoztak, az öreg hal biztosan tudja. A nagy horgász fütyörészve dudorászva végre megérkezett ravaszul mosolyogva letette a zsákot, s nagyot rikkantott a víz felé. – Itt vagytok? Ho-ho-ho! Merre bujkáltok? Hiába bujkáltok, nincs menekvés, nincs kegyelem! De még nem bontotta ki a zsákot, előbb kivette a horgokat, s a szétnyitható széken ülve szűtte fondorlatos terveit. – Nem kell elkapkodni, Hmm. Először elaltatom az éberségüket. Először mindent normálisan csinálunk. És aztán hirtelen lecsapok rájuk a nagy trükkel, hogy a döbbenettől megbénulnak és belesétálnak a csapdába. Ho -ho -ho! Úgy is tett, először mindent normálisan csinált, normálisan vetettek ki a horgokat, s normálisan leste az úszókat. Lent a vízben visszaérkezett a két hal a virágcsokrokkal az öreg hal suttogva magyarázott. Minden horogra akasszunk egy virágcsokrot, csak ügyesen, csak óvatosan. Ügyesen és óvatosan sorban ráakasztottak minden horogra egy-egy virágcsokrot. Az úszók finoman megrezzentek, a nagy horgász ferjat, a botokhoz kapkodott, és sorban kirángatta őket, rikkangatva és hohózva. Pedzi már, ha, ha, azt is pedzi, meg amaszt is, ho, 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 megvagytok, megvagytok, hopp, hopp, hop, hopp, hopp. Majd elnémult, a szava is elállt, ámulva nézte a horogra tűzött virágcsokrokat. Lassan magához tért, hebegve suttogott. Hát, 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 ez mi? Névnap, esküvő, keresztelő. A főkukac is felriadt, ő is ámulva nézte a virágcsokrokat. Ó, milyen megható! Ó, milyen csodaszép! Ó, milyen szívbe markoló! Mi ez? Névnap, esküvő, keresztelő? Az öreg hal kiemelkedett a vízből, barátságosan mosolyogva mondta. Búcsú! Elköltözünk. Vége a nyárnak. A nagy horgász meghatottan összeszedte a virágcsokrokat, majd átsuhant a fején, hogy nem virágot szedni jött. De mi lesz most, ha elmennek a halak? könyörgése fogta a dolgot, úgy kérlelte a halakat. Várjatok, álljon meg a menet! Még egy kicsit várjatok, csak egy picit. Hadd mutassam be a legújabb trükkömet! Egész éjszaka dolgoztam rajta, beleadtam apait, anyait! Kérlek, ezt még várjátok meg! Az öreg hal mosolyogva intett. Jól van, ezt még megvárjuk. Na, mutasd be! A halak is kíváncsian dugták ki a fejüket, hogy mi lehet az a nagy trükk. A nagy horgász ravaszul vigyorogva kotorászott a zsákban. Fél a víz felé beszélt. Le fog esni az állatok. Ho-ho-ho! A gyengébb idegzetűek ne nézzenek ide! Az egyik hal bolondozva befogta a másik hal szemét, de azért oda néztek, hogy miben mesterkedik a nagy horgász. A nagy horgász előszett a görögdínyét, felmutatta. Látjátok? A halak bólogattak, hogy látják. Egy dínye egy görög dinnye. A nagy horgász csúfondárosan magyarázott, meg heherészett. He, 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 he. Csak hogy ez nem az, amit láttok. Sose higgyetek a szemeteknek. Mindjárt meglátjátok, hogy mi ez. A kezemet figyeljétek. A halak kíváncsian figyelték a nagy horgász kezét, ahogy gyors mozdulatokkal apró melítőhálókat szúrt a dinnyébe körbe-körbe. Olyan lett, mint egy óriás kerék. A nagy horgász botot szúrt a dinnyébe, s beledugta a vízbe. Lassan forgatta. Az apró merítőhálók fel alá forogva lapátolták a vizet. A nagy horgász ordibált, mint egy vásári kikjáltó, bíztatta a halakat. Tessék, tessék, csak tessék beszállni, itt az óriás kerék, a gyerekek kedvence, katonáknak, diákoknak féláron, csak folyvás, csak folyvást, csak folyvást. Ho -ho -ho egy-két merészebb hal beleült a kis merítőhálóba, és kuncogva forogtak fel alá. A nagy horgász harsogva bíztatta a többi halat is. Csak folyvás, csak tessék, van -e még hely? Ott az a szélsőpá, hogy kiadó, ugorj, hopp! Még egy hal beleugrott a merítőhálóba, kapaszkodott, behunyta a szemét, úgy élvezte a keringést. A nagy horgász nem lankadt, lassan forgatta a botot, lassan forgott a dinnye, mint egy apró óriás kerék. A halak gyönyörködve nézték, a nagy horgász harsányan bíztatta őket. Hűbe te is, ne félj, te, te, te csücsöri! Látod, a többiek nem félnek, aki mer, az nyer, aki nem mer, ki csak fajvás, csak bátran! A nagy horgász egy keringő dallamot fütyörészett, s ritmusra forgatta a botot. Egy-két-hár, pam-pam-pam, egy-két-hár, pam-pam-pam, Forog már, haha, szédül már! Az öreg hala fejét csóválta, de nem sejtett semmi rosszat. Mosolyogva bólogatott, hogy nem árt egy kis móka, legalább mulatnak egyet a hosszú út előtt. A nagy horgász figurázott. Felfelemelte a forgódinyét, lebegtette a levegőben. A halak visongva kapaszkodtak. A nagy horgász roppant suttogott. Most pedig bezárjuk a csapdát. Vége a hancúrozásnak! Óvatosan maga felé húzta a közel a parthoz, s nagy lendülettel kirántotta az apró merítőhálóban vergődő halakkal együtt. A halak abba hagyták a vihorászást, rémülten tátogtak. Az öreg hal mérgesen rázta a fejét, hogy mi ez. Hajaj, nagy a baj, ez bizony egy csúnya csapda. Igen ám, de a nagy rántástól a dinnye megrepett, s ketté vált a levegőben, és platy belepottyant a vízbe a halakkal együtt. A halak gyorsan kimásztak a merítőhálókból. A nagy horgász búsan nézte a csupaszbotot, s bánatosan merett a vízben úszkáló kiszabadult halakra. Majd legyintett, s ezt mondta búsan sóhajtva. Hát ez volt a legújabb trükköm. Az öreg halmosolyogva nézte a lógó orru nagy horgást. Már elmúlt az ijedelem meg a riadalom. Intett a halaknak, akik a dinnye lögdösték a vízben kuncogva. Kapsoljátok meg! Nézzétek, milyen szomorúan lógatja az orrát! A halak megértették, hogy fel kell vidítani a lógóorú nagy hiszen nem akart rosszat, vagy ha rosszat is akart, jól sült el. Kiemelkedtek a vízből, tapsoltak és éjjeneztek. A nagy horgász fölnézett, csillogott a szeme, mosolygott a szája. Tetszett. Hm. Igazán tetszett. A halak bólogattak, tapsoltak és éjjeneztek, hogy tetszett, igazán tetszett a dínyekörhinta. A nagy horgász kidüllesztette a mellét, újra régi volt, büszkén harsogta. <hül> Mégis jó kis trükk volt, ugye? Oh -oh -oh, ilyen trükk nem mindenkinek jut az eszébe, csak nekem. Azután más is az eszébe jutott, s megint borús lett az arca. Az jutott az eszébe, hogy itt ez most egy búcsú, vagyis elmennek a halak. A virág csokrokra nézett, s újra felderült a képe, így szólt mosolyogva. De azért jókat horgáztunk, ugye? A halak lelkesen bólogattak a vízben. A nagy horgász rájuk mutogatott a botjával. És majdnem kifogtalak téged is. Téged is, meg téged is. A halak kuncogva bólogattak, hogy így van. Majdnem kifogta őket. A nagy horgász ábrándozva folytatta. És micsoda trükkjeim voltak! Hmm. Tanítani lehetne! Ho -ho -ho -ho! Akkor is én voltam itt a nagy ho -ho -ho horgász! Ugye nem felejtitek el? Mm -mm. Mm -mm. A halak a fejüket rázták, hogy soha nem felejtik el. A főkukat sem akart kimaradni az ünneplésből. A vízhez ment, s így szólt a halakhoz. Hogy kell csinálni, ha meglátjátok a csalit? A halak tátogtak a vízben, úgy csináltak, hogy ó, ó, ó. ó. Helyes, gyakoroljátok télen is, és engem se felejtsetek el. A halak a fejüket rázták, hogy a főkukacot sem felejtik el. A nagy horgász tűnődve nézte a halakat. Az orra alatt dünnyögött. Hmm. És még a nevüket sem tudom. Hogy hívják a halakat? Hmm. Halaknak hívják? A halaknak nincs nevük. De... De én név nélkül is szerettelek titeket. Az egyik kis hal vigyorogva válaszolt. Mi is szerettünk téged, és te se felejts el minket. És olvassál horgászkönyvet, hogy ki ne jöjj a gyakorlatból. Hi -hi. A másik kis hal a főkukacnak szólt. Te pedig így áll tejet, és egyél sok gyümölcsöt. Sovány vagy, hízzál meg jó kövérre. Az öreg hal vetett véget a búcsúzkodásnak. – Jövőre találkozunk. A nagy horgász gyorsan a vízbe dobálta a főt kukoricát, kenyeret, műlegyet. Tessék, egy kis ajándék! Jó lesz az útra! Köszönjük, te jó szívű nagy horgász! Na, most pedig elindulunk a téli szállás felé. A nagy horgász a kalapjával integetett utánuk, elérzékenyülve dünnyögte. Há, már egészen a szívemhez nőttek és egy nagyot harsogott a távolodó halak után. Aztán pihenjétek ki magatokat, mert eljön a tavasz, és eljövök én is, és lesz nem ulas és reszketés, viszont látásra halacskák! Ho -ho -ho -ho!